láncfűrész esetében is ugyanazt szeretném elmondani, amit a fűkaszáknál is. Ugyanazzal az easy start rendszerrel van ellátva a gép, tehát ebben az esetben sem szabad rángatni. Gyakorlatilag a rángatással azonnal tönkretesszük ezt a berántót. Nagyon könnyen be lehet indítani ezt a motort is, ugyanúgy, mint a fűkaszákat. Gyakorlatilag egy fontos szempont van, hogy ne rángassuk ezt a berántót. Azonnal széttörik. Igen, tudjuk, a műanyag elemek nem feltétlenül a legjobban vannak rögzítve, ellenben, ha nincsen rángatva, akkor nem törik szét. Ez a saját gépem, annyit kell tudni róla, hogy kicseréltem egy berántót valakinek, aki szintén rángatta, és egy köröm már erről letört. Tehát 3 körömmel használom, valami oknál fogva ez nekem fél év alatt még mindig nem tört el. Tehát még mindig 3 körömmel működik, mindig ott van a helyén, minden tökéletes, tehát csak azon múlik a berántónak a sérülése, meghibásodása, hogy az adott felhasználó az hogyan használja ezt a gépet. Mert igen, szét lehet rángatni, szét lehet verni. Az easy start rendszert azért találták ki, hogy jóval könnyebben be lehessen indítani egy 61,5 köbcentis motort, mint a hagyományos rendes berántókkal, plusz ne szakadjon állandóan mindenki belőle. Tehát úgymond én most már csak ezt szoktam mondani, hogy a 20 éves meg 30 éves berögződést ezeknél a gépeknél valahogy el kell most már felejteni, ugyanúgy, ahogy az Allo 2T motorolajat is, mivel azt se lehet például ebbe beletenni. Nagyon sok problémánk van belőle, rengeteg gond van az olajjal, tehát az, hogy leírjuk mindenféle fórumon, ahol lehet félszintetikus, legalább, de ha lehet full szintetikus motorolaj, Euro 2-es katalizátorral szerelt motor, 12 000-es fordulattal, ha kínai, ha nem kínai, ha ilyen szar, ha olyan nem szar, ezzel a géppel igenis meggyőződésem, hogy lehet dolgozni, mindent meg lehet vele csinálni otthon. Ezt viszont hangsúlyozom, nem ipari felhasználásra találták ezeket a gépeket ki, hanem arra, ha valakinek van egy kertje, vagy fával tüze, akkor normálisan tudjon dolgozni. Tehát ne gajfát kelljen vágni, hanem hogyha 50-es rönkök jönnek, akkor azt is fel tudja ezzel vágni. Tehát ebbe a kategóriába úgy gondolom, hogy igenis megállja a helyét ez a fűrészgép. Jelen pillanatban nincs is semmi más problémánk vele, mint a berántó, amit előszeretettel mindenki eltör, vagyis hát nagyon sokan eltörnek. Ami mondom ezek után, hogy ebbe 3 fog van, ezt megpróbálom minél tovább így hagyni, tehát hogyha lesz láncfűrészes találkozás, remélem, hogy minél többen eljöttök, oda el fogom vinni, és ott is megmutatom, hogy még mindig ez van benne, ugyanis ez nem törik el, hogyha nincsen rángatva. Következő a lényeg, ugye a helyes beindítás, féket ráteszünk, rálépünk a gépre, én mindenkinek ezt szoktam mondani. Kicsit kitekeredve fogok állni azért, hogy normálisan látszódjon. Tehát az a lényeg a dolognak, hogy szintén keresünk egy felső állást, ugyanúgy, mint a fűkaszánál, és ezt a berántot nem kell rángatni. Tehát határozott, de lassú, normális mozdulattal meghúzzuk. Ezt így kell indítani. Nem kell sietni sehová. Tehát, hogyha az embernek a keze az ilyen Duracell tuning alá kerül, és húzza, mint az állat, csak széttörni fogja. Tehát gyakorlatilag ezzel a mozdulattal könnyedén, fele akkora rugó úttal be lehet indítani a motort. Azért készült ez a berántó, mint hogy a kaszánál is elmondtam, ne kelljen kirángatni egy métert, hanem gyakorlatilag egy 20 centis úton meg tudja forgatni annyira a motort, hogy ez be is induljon. Na, nézzünk egy hidegindítást, 3 nappal ezelőtt indítottam be a gépet. Ugye a fűrészgép beindítása is több videó készült róla, tehát mindenek előtt 2-3-at pumpálunk a pumpán, szivatókat kattanásig kihúzzuk, majd pedig adunk neki gyújtást. Ami lényeges, hogy a kaszával ellentétben, hogy a fűkaszákat úgy kell indítani, hogy mikor már beindult, akkor kell hátul a szivatókat. Jó, tudom, nem szivatókar, levegő áramlást szabályzó kart le kell nyomni, majd a félgáz állásból kiakasztani. Itt ennél a gépnél a félgáz állás ugye az automatikus, gázadásra tudja a szivatókart is visszatolni. Na most hidegindításnál nem szabad a gázkart megnyomni és azzal a szivatókart gyakorlatilag visszaállítani nulla állásba, hanem célszerű kézzel csak benyomni, mert ebben az állapotban marad a félgáz állás, tehát itt igen fel tud pörögni a motor, ki tud normálisan pörögni, majd egy gázfröccsel ezt oldani tudjuk, tehát visszaáll a normális alapjára. Most ugye a kaszákkal ellentétben itt az első indítás majdnem beindulna a gép, abban az esetben ugye vissza kell tolni kézzel, majd még egyet ráindítani.
Én nem húzom be ezt a fékkart, nem szeretem, meg nem tud félgázon kipörögni normálisan. Hideg indításnál szerintem felesleges, mert lefullad a gép. Szabály a szabály, mi meg Fuchs-Tech fűrészt mutatunk be. Tehát röviden, tömören, szépen nyugodtan megkeressük, hogy akadjon, aztán elkezdünk húzni rajta. Megkeressük, hogy akadjon, és már majdnem be is indult. Kézzel visszatoltam. Gyakorlatilag tökéletesen indul. Adunk rá egy gyújtást, hidegindítás, simán gyújtással. Egyet húztunk rajta és megy. Ami nagyon fontos. Nagyon sokan rángatni tudják a gépet, ellenben megfogni a berántót viszont nem. Tehát akkor is el fog törni a berántó, de nekem is itt majdnem kisúszott a kezemből, direkt nem vágom ki, mert bevállaljuk. Hogyha indítás után ezt így fogja a mandró, azt elengedi. Ezt fogni kell, tehát miután beindult a gép, akkor is fogni kell, és vissza kell vezetni kézzel a helyére. Én ezt javaslom, nem csak ezeknél a gépeknél egyébként, hanem több más gépnél is, ugyanis nem feltétlenül csak azért törhet el egy műanyag, mert az rossz, meg fröccsöntési hibás, meg nem tudom milyen, hanem egyszerűen akkor erőhatás éri, hogy műanyag, tehát nem vasból van sajnos, el fog törni. Tehát erre oda kell még figyelni, hogy beindítjuk a gépet, meg is mutatom, miután beindult, nagyon szépen vissza kell a berántót a helyére vezetni. Tehát visszaengedjük a helyére. No, röviden, tömören gépről ennyit szerettem volna. Én más negatívumról nem kifejezetten szeretnék beszélni, vannak dolgok. Úgy érzem, hogy ezek nem komolyak, ami engem legfőképpen érint, már is mondtuk mindenkinek, ez a szivatókar. Na most ezt lehet orvosolni, és ahogy látszik, nekem marha könnyen kijön. Kesztyűbe is ki lehet húzni, mindenhogy ki lehet húzni. Annyi probléma van vele gyárilag, hogy a légszűrő fedél alatti burkolat ki van alakítva egy ilyen műanyag vezetősínnek mondható dolog, amiben mozog gyakorlatilag ennek a szivatókarnak a fém része. Én őszinte leszek, ezt egy kicsit megcsiszoltam, befújtam zsírsprével, vagyis kenősprével pontosabban, és azóta tökéletesen mozog, ugyanis megnéztem, tehát nem a karburátornak a szivató füle szorul, hanem önmagában gyakorlatilag ebbe a sínbe szorul maga ez a fém rúd, aminek kicsit segíteni kell, hogy könnyebben tudjon mozogni, úgyhogy én ezt ilyen arra könnyen ki tudom húzni. Ellentétben ugye az új gépekkel, amiket nem lehet ilyen könnyen. Jó, fékkar teljesen jó szerintem. Én nekem nincs be a légszűréssel sem most már. Lehetne még jobb, de használható a történet. A bejáratás itt is ugyanúgy fontos, és az olaj itt is ugyanúgy, mint ahogyan a fűkaszánál. Tehát minél több alkalommal üzemmeleg állapotba kell hozni terhelés alatt a gépet, majd hagyni kihűlni. 3-4 üzemóra a bejáratás, én azt mondom minimálisan. Nagyon fontos, hogy alapjáraton ne járatgassuk, ne kössük fára a gépet, és ott hagyjuk pöfögni. Jó? Köszönöm, sziasztok! www.fuxtech.hu Kerti gépek online.